Na most figyelj, buha kenyér! Én úgy hallottam, hogy... Azt mondta. Persze, hogy az. Mindent! Majd nézd már meg a jegyet, már a gyorsabbat kértük, a gyorsabbat. Alul már folyik! Turbóba. Folyik alul, bakker! Nézd meg! Tényleg, turbo. Turbo. Turbo meg 5 perc. Már nem is mentél, hogy várjak! Nincs zacskó már! Nyisd ki a szemed, Rózsa! Zacskót vittek ettől! Úgy jobb, ha nyitva van. Elmegy zacskó! Jó reklám vagytok, nagyon! Zacskó! Most jöttök vagy mentök? Hol vagytok? Eddig mindenki csöndben volt. Hol a gyomrod? Kapja zacskó! Mákkora figyeljünk! Hú, de jó! Mi akartad?